165 csapat jelentkezett az idei temerini babfőző versenyre. A szerbiai csapatok mellett Horvátországból, valamint Németországból is érkeztek versenyzők. Mindenki a saját receptjét hozta. Ja sam kuvala po mom ukusu. Kako sam zapamtila od moje majke. Šta stavljate u pas? Od svega pomalo. Számos fűszert és zöldségféléket, valamint szalonnát, kolbászt, sárgarépát. A babokat 5 tagú zsűri pontozta, 3 szempont alapján. A kinézet, valamint a bab és a hús állaga mellett az íz a legfontosabb, mesélte Jánko Pincsér, a zsűri elnöke. Najbolja i najjača stavka je treća, koja je ukus. Znači ukus tog pasulja, znači da ne bude prezačinjen, preljud, prekiseo, preslan, da bude pasulj koji mogu da jedu svi uzrasti od 2 do 70 ili do 102 godine. A verseny mellett a szervezők a legkisebb korosztályról sem feledkeztek meg. A délelőtti órákban gyerekkoncerteken szórakozhattak a gyerekek. Ovo je naša najveća manifestacija koju organizujemo i generalno ovo je najveće takmičenje u kuvanju pasulja kako u Srbiji, tako i u regionu. Dođe dosta posetilaca, također mimo takmičarskih ekipa, tako da nam zaista znači veoma što se tiče turizma. A szervezők jótékonykodnak is. Egy nagy üstben 200 kg-nyi babból, valamint 100-100 kg-nyi kolbászból és szalonnából készült a legnagyobb adag bableves. Ebből a látogatók jelképes összegért vásárolhattak. Generalno, svaki godin organizujemo najveći ručak, 3000 porcija podelimo, to je humanitarni ručak gde sugrađani daju dobrovoljni prilog, gde u zajednoj saradnji sa Centrom za socijalni rad pomognemo neko najugroženije dete. A csapatok a főzés mellett ügyességi játékokban is összemérhették tudásukat. A legjobbak értékes nyereményekben részesültek.